Tisztelt leendő támogató! A Csongrád Fitness Sport Egyesület nevében engedje meg, hogy ezen kis bemutatófilm segítségével 4 perc erejéig raboljuk a drága idejét, aminek a végén bízunk az Egyesületünk támogatásában. A Sportegyesület 2006. októberében alakult. Az elmúlt 8 év alatt a kezdeti 4 kislányról 32 főre növekedett a különböző országos versenyeken induló versenyzőink létszáma, akik Csongrádról és a környező településekről járnak az edzéseinkre. Versenyzőink minden évben az országos FitKit bajnokságokon vesznek részt. A gyerekek heti 5 edzésre járnak, melyből 3 alkalommal torna, ritmikus sportgimnasztika és aerobik elemek gyakorlása, illetve hetente 2-szer a versenygyakorlatok összeállítása és gyakorlása történik. Kezdeti sikereinket követően a magasabb szintű edzések megvalósításához szükséges volt egy speciális szőnyeg megvásárlása, ami 800 000 forintba került, és amire közel 4 évet spórolt az Egyesületünk. Minden év tavaszán rendezünk egy versenyt, aminek a költségei a közel 200 versenyzőnek köszönhetően, akik az ország minden részéről érkeznek, egyre nagyobb terhet rónak ránk. A Csongrád Fitness Sport Egyesület szerény éves költségvetéssel rendelkezik, ezért a rendezvény lebonyolításához szükséges pénzbeli és egyéb nem pénzbeli javakat külső gazdálkodó szervezetek támogatásával próbáljuk kiegészíteni. A gyerekeknek egy speciális gyakorlatot kell bemutatniuk, aminek tartalmaznia kell erőelemeket, lazasági elemeket, gimnasztikai és aerobikus ugrásokat, illetve egy akrobatikus sort. A bővülő gyereklétszámnak, az edzések egyre speciálisabb lebonyolításának és a versenyeken való sikeres részvételnek köszönhetően Egyesületünk először 2013-ban képviseltette magát a belgrádi Európa-bajnokságon, ahol nagyon szép sikereket értünk el. Az EB után 1 héttel Romániából nemzetközi versenyről minden versenyzőnk éremmel tért haza. A 2014-es évben szintén sikerült Csongrád városának hírnevét öregbíteni, mivel az Izlandon megrendezett Európa-kupán egy első és egy harmadik helyet sikerült megszerezni versenyzőinknek. A nyári edzőtáboraink, amik most már több mint 50 fővel működnek, a csongrádi és a környékbeli gyerekek számára tartalmas és egészséges elfoglaltságot jelent. A további sikerek eléréséhez külföldi edzőtábor, illetve különböző sportszerek beszerzése elengedhetetlen lenne. Reméljük, kisfilmünk meggyőzte Önt, hogy támogassa Egyesületünket, ezáltal segítve azokat a gyermekeket, akik ebben a furcsa, megváltozott világban készek sok mindent megtenni egészségük és sikereik érdekében.